Tisztelt Országgyűlés, felszólalása következik Pócs János képviselő úr, Fidesz képviselőcsoport. Tisztelt elnök úr, tisztelt Országgyűlés, tisztelt képviselőtársaim! A kormány az eddig kialakult gyakorlaton változtatva a költségvetési javaslat országgyűléshez történő benyújtásának határidejét a törvényben előírt szeptember 30-áról június 15-ére hozta előre. Ennek ellenére kiemelt cél maradt 2013-ban is a fennmaradó és versenyképes agrárgazdálkodás. Egyúttal az élhető vidék megteremtéséhez szükséges alapok létrehozása és azok támogatása. A megszavazott alaptörvény értelmében a föld, a víz, az erdő nemzeti vagyon része. Így Magyarország 2013 évi költségvetéséről szóló törvényjavaslat is ennek szellemében készült. A vidékfejlesztési tálca költségvetését illetően hangos az ellenzék. Mondván, kevés a pénz, nincs miből. Kedves képviselőtársaim, a mondás szerint a határba nem hallatszik ki a harangszó, ahogy az önök riogatása sem. A mezőgazdaságból élő emberek a határban dolgoznak, és inkább saját maguknak hisznek, mint a politikusoknak. Ha őszintük akarunk lenni, akkor tény, hogy az elmúlt 2 évben a kedvező időjárásnak, az árfolyamváltozásnak, a jóisten segítségének és a nemzeti együttműködés kormányának, a gazdaságpolitikájának köszönhetően a mezőgazdaság jövedelmezősége kiemelkedő volt az elmúlt 2 évtized tekintetében. A Vidékfejlesztési Minisztérium fejezetében meghatározott célok vannak. A Nemzeti Vidékstratégia megszabja a minőségi mezőgazdaság kialakításának útját, amelynek része az állattenyésztési ágazat állomány csökkenésének megállítása, a természetes tartásból móddal járó biogazdálkodás, a helyi, országos és export árualap fejlesztése. A legeltetéses állattartás támogatása, a növénytermesztés, a kertészet, az állattenyésztés egészséges arányának helyreállítása. Meg kell teremteni a hagyományos háztáji állattartás újjáépítésének lehetőségét. Ezzel arányban a helyi értékesítés csatornáit, hagyományos hazai, őshonos fajtákra alapozott technológiák fejlesztését, a szabadabb és kevésbé beruházás és energiaigényes tartási rendszerek támogatását is. A tradicionális magyar mezőgazdaság versenyképességének egyik alapja az állattartás. A következő évben a bizonytalan eredetű és szavatosságú hústermékek forgalmazásának visszaszorítása érdekében 40 milliárd forintot szán a kormányzat az állattartó telepek felújítására, 2,6 milliárd forintot a sertésstratégia megalapozására. A tálca fontos célkitűzése között szerepel 2013-ban a mezőgazdaság finanszírozási feltételének kedvezményes hitelezési eszközökkel történő javítása. A mezőgazdaság tovább fellendítésének záloga az a gazdaságpolitika, ami kiszámítható piacot jelent, ami visszaszorítja a multik arcátlan, tisztességtelen forgalmazói magatartását. A magyar vidék alkotmánya több átfogó, egymással szorosan összefüggő területen az agrár, az élelmiszergazdaság, a vidékfejlesztés, valamint a környezet és természetvédelmi területén határozza meg a legfontosabb teendőinket, melyekkel megvalósítással érdemi javulást kívánunk elérni a vidéki társadalom és gazdaság érdekében, akiknek érintettjei a magyar mezőgazdaság, az élelmiszergazdaságunk, az élelmiszerkereskedelem, azon valamennyi szinten kiszámíthatóságot látják ebben a stratégiában. A mezőgazdaság további fellendítésének záloga az a gazdaságpolitika, ami kiszámítható piacot jelent. A magyar vidék hagyományait és értékeit megőrizve megújulhat. Sokszínű mezőgazdaságunk pedig úgy állíthat elő egészséges élelmiszereket, hogy közben megőrzi a tájat, a megélhetés jelentő munkát ad az embereknek. Ennek következtében egyre több fiatal választja majd lakóhelyül és munkahelyül a vidéki térséget. Az élelmiszeripar működésének fenntartása olyan stratégiai kérdés, amely ebben az országban a gazdasági fejlesztés és a válságból való kiemelkedés szempontjából kitörési lehetőséget jelent. Az ágazat megerősödése, a munkahelyteremtés valóságos lehetőségek eszköze lesz. Az életképes mezőgazdaság az egyéni, a családi és a kis- és középbirtokok meghatározó szerepére épül, melyben biztosítja a tulajdonosi szemléletből fakadó jó gazda gondosságát, az egymást követő generációk közötti felelős viszonyt. Tisztelt képviselőtársaim! Magyarország 2013 évi költségvetése kapcsán a csak és kizárólag pénzben gondolkodók figyelmébe ajánlom
hogy a Nemzeti Egység kormánya által készített büdzsé az elmúlt 8 év költségvetése közül a legértékesebb különbség a szemléletváltás. Az a szemléletváltás, ami nem kerül semmibe, de sok pénzt lehet vele keresni. Elnök úr, köszönöm a szót. Köszönöm, képviselő úr.